Hi! Vince vagyok a Befekszem csatornától, és Lengyelországban is vannak fanjaim, úgyhogy sajnos lekéstem a vonatot, ami amúgy 25 000 forintba kerül, de nem baj, mert megyünk a következővel. Szóval 26 000 forint, 2,5 óra út. Hogy ez megéri-e? Nem tudom, de ez ilyen nagyon modern luxus vonat lesz. Ilyen helyi bullet terén, vagy TGV, kinek mi. És azon belül is az első osztály, úgyhogy izgatottan várom, milyen lesz. Hogyha ti is kíváncsiak vagytok, milyen egy lengyel luxusvonat, a legdrágább, akkor tartsatok velem ma is. Ezt a vonatot késtem le, de legalább megnézhetjük kívülről, hogy elindul. Igazából nem késtem le, mert itt álltam az ajtó mellett 4 perccel indulás előtt, és kidobott a weboldal, hogy nem lehet venni jegyet, csak 5 perccel indulás előtt. Nem értem, hogy mi értelme van, utálják a pénzt, vagy mi. Hogy ott állok az ajtóba, és nem tudom megvenni a jegyet, de mindegy is, mert 1 óra múlva megy a következő, úgyhogy akkor megyünk azzal. Hát még nem megy a vonat, addig megnézhetjük, mi van erre. Ez ilyen nagyon bonyolult alagútrendszer. Ha valaki nem kíváncsi erre, akkor lehet skippelni. Engem érdekel, milyen vonatok vannak erre, meg miért van itt egy külön titkos állomás. De jó süti illat van itt. Amúgy tök mókás vonatok vannak Lengyelországban. Van ilyen elefántvonat, meg Interpanter. Ez lehet Csehország volt, mondjuk keverem a kettőt. Ez a VKD. Ez talán olyasmi lehet, mint a hév. Tehát akkor lehet ez a hévállomás. Mert külön volt VKD-s jegyárus. Akkor olyan, mintha nálunk a keletiből indulna a hév, vagy a nyugatiból. Viccesen néznek ki, ilyen indokolatlanul magas. De közben alacsony padlós is. Lengyel hév, majdnem 100 éves. Mindjárt indul szerintem, úgyhogy megvárom, ezt is lekaphatjuk. Egy ilyen nagy alagút. Itt mennek a vonatok, kicsit félelmetes volt, mikor itt átjöttünk vonattal. És az alagút tetején meg felhőkarcolók, hogy nem szakad le. Hát megnézzük a lengyel hévet is. Aki szereti a vasutat, neki tudom ajánlani Lengyelországot, mert itt nagyon sok hosszú vasútvonal van. Bármelyik nagyvárosból elmehetsz egy másikba. Kb. Mint hogyha lenne mondjuk Miskolcról Szegedre egy közvetlen vasútvonal, de van Szegedről Nyíregyházára is egy vasútvonal. Nálunk meg úgy van, hogy van Budapest-Szeged, Budapest-Nyíregyháza, Budapest-Miskolc, mert hát ugye Trianon. Mondjuk a 100 éve volt, azóta lett volna idő, de mindegy. Ez itt nem a rinyálós vonatcsatorna, ez a másik. Most fejében vagyunk, ezt nem tudom. Dupla aluljáró. Ez a régi fajta aluljáró, arra modern. Ti egyébként szeretitek, mikor bemutatom a vasútállomás környékét, vagy jobban szeretitek, ha inkább csak a vonatot mutatom? Írjátok meg kommentben, melyiket preferáljátok. Fogalmam sincs, hol vagyunk. Úgy tudtam, hogy most a vasútállomáson vagyok, az közben mégse. Na most már aztán
tényleg felszállunk. Ez az egyes vagon. Jó, hogy nem szálltam fel, basszus, ez nem is Krakkóba megy. Nem, ez Dublinba megy. Basszus, hol a vonatom? Veszélyben a videó. Igaz is, még 7 perc múlva kell beérkeznie. Hát addig nincs mit tenni, venni kell még egy kávét. Ez a Stadler vonat, mint nálunk. Azt kell mondjam, ez a kávé jobb, az olasz kávé, mint a lengyel kávé. Hát ezt a Covidot máshogy nem lehet kibírni. Megragadnám akkor ezt a pár percet, hogy elmondjam az érdekességeket erről a vonatról. Ezt a vonatot a francia Alstom cég gyártja, egy Pendolino ED250 típusú gyorsvonat. Maximális sebessége 250 km/h, viszont 200 km/h szokott úgy általában menni a gyakorlatban a pályaállapot miatt. Ez a leggyorsabb eljutási sebesség Varsóból Krakkóba, kb. 2,5 óra. A másik vonat az 3 óra 40 perc lenne, az olcsóbb. Kevesebb, mint fel annyiba kerül amúgy a másik vonat. És 2014 év végén álltak forgalomba ezek a gyorsvonatok. És akinek ismerős lehet az Alstom név, az azért van, mert Budapesten az M4-es metrót és az M2-es metrónak a szerelvényeit is ők gyártották. Úgyhogy ez a közös bennünk. Megjött a vonatom. De hát ez csak Krakkóba megy, basszus. Hol van vonatom, basszus? De hát ez meg már a következő. Akkor biztos innen fog menni, viszont elvileg 45-kor már be kéne érkeznie. És már 50 van, és még nem érkezett be, ez nem tetszik nekem. Hát ez is elmegy. Jézusom! Mi lehet a hátizsákba? Hát ez is elment, ez a vonat. De ez se visz engem Krakkóba, hogy rohadna meg. Ez nehezebb kihívás, mint gondoltam. Ó, most már látom, mi lehet a baj, 17 perc késés. Hát most jelent meg a képernyőn a vonatom. 3 percet késik. Már egy pillanatra azt hittem, hogy 26 000 forinton ment le a lefolyón. Végre megérkezett. De masszív. Első osztály. Szegények tolakodjanak. Én megyek előre. Végre láthatjuk a vonatot, amiről a videó szól. Itt lesz az enyém, 12-es, ez az. Fú, végre ide jöttünk. Mennyiféle. Dupla lámpa. Választhatunk, hogy így ide süssön magunk elé, ha olvasunk, vagy ide, hogyha térdünkön nézünk valamit, nem tudom. Akkor már gyorsan megnézzük, amíg még kevesen vannak. Ilyen belülről. Van nekünk asztal, jó masszív, nem lötyög, nem zörög. Ez bizony itt marad. És a legjobb, hogy nem ér hozzá a lábamhoz. Mondjuk felül nem olyan stabil, mint alul. És el is indultunk. Kellemes bemondó hangja is. Ilyen ez a luxus. Ilyen ez egy gazdagnak lenni. Most már tudjátok. A lábtér, azt kell mondjam, kiváló. Nagyobb a lábtér, mint az otthoni első osztályon. Mondjuk ez dupla annyiba is kerül. És van egy ilyen lábtartónk is, hogyha nem lenne elég kényelmes. Ülhetünk így akkor guggolva. Masszírozhatjuk a lábunkat kicsit, hogyha el van kámbicsorodva. Viszont a jobb lábam az nem fér oda be, csak a bal. Ez mondjuk elég hülyeség. És van egy saját személyes kukám, kukazsákkal. Tudom tölteni itt a dolgokat.
akasztó is van, és így saját személyes árnyékoló. Ezek mind foglaltak voltak ezek az ülések. Nem tudom, mit fog ülni valaki. A másodosztály arra van öreg. Húzzál vissza. Ja, úgy látom, ez egy gazdag, mert AirPods Max-a van, meg ilyen fancy táska. Csak már a gazdagok is úgy öltöznek, mint egy proli. A gazdagoknak jár a klasszikus zene. Aki tudja ennek a dalnak a címét, írja meg kommentben. Van egyébként étkező kocsi is. Kicsit félek tőle, mert biztos nagyon drága. De lehet azt is megtekintjük. Elhallgatott a zene. Akkor lehet ez jelzi, hogy ideje beszállni. Vagy hogy megérkeztünk egy állomásra. Dzień dobry, zapraszam. Nem tudom, mit mondott. Azt mondta, hogy Dzień dobry, Intercity. Ez most ingyen van, vagy mi? Most akkor ez ingyen van? Nem nagyon vágom. Most nézem. Ezt nem is tudtam. A jegyárban benne van a kaja. Do I have to pay for this or just choose one? No, this is free. Ah, okay. Appetizers and drinks. So one appetizer and one drink? 2 drinks, 1 appetizer. Okay, thank you. Megerősítették nekem, hogy egy appetizer és 2 drink ingyen van. Nem is érdemlek én kevesebbet. Van nálam mondjuk 2 burek, de talán ez még jó. Az olyan gyorsan történik minden. Már vissza is jött a néni, hogy mit kérek. Aztán rögtön utána megjött egy ilyen ellenőr. Nem vagyok én ehhez a munkasebességhez hozzászokva. Megérdemeltem egy kis pihenést. Jól látom, de előbb ki lehet látni. Úgyhogy benézünk majd arra is, és a WC-t is megnézzük, csak előbb megvárom, még kihozzák a burekemet. Olyan olvasnivaló is. Adi Andreszki. Adicki. Sajnos nem sokat értek ebből, azt kell, hogy mondjam. Nagyon mérges ez a Bartók Béla. Végén szokott lenni ezeknek angol nyelvű. Hát itt nincs. Hogy ez mi a fene? Béradás a Balaton, vagy mi? Érdekes. Ülés amúgy elég kényelmes. A fejem is le tudom támasztani, pedig 193 centi vagyok. És elvileg lehet megdönteni. Egy kicsit előredől, és akkor gyakorlatilag fekszünk. Így még kényelmesebb.
Na most ide jöttek, elkezdett nekem mondani valami lengyel mondókát, nem értettem semmit, aztán adott egy ilyet. Cukrem kawa? Aztán two drinks, ezt a két two drinks-et választottam. Egy narancsdrink és egy almadrink. Ez hátra meggyógyítja majd a megfázásom. De lehet kávét is választani, vagy Pepsit, vagy ilyesmi. Ott önti a kávét a hölgy. Hát ilyen az élet, ha az ember egy VIP személy. Ez majd jó lesz a burek után. Kóstoljuk meg, milyen ez a 26 000 forintos narancslé. Felfedezni benne ilyen citrusos jegyeket, egy ilyen erős savassággal. Nagyon testes, érezni benne a rostokat, de nem túlzottan savas. A savasságot kiegészíti egy ilyen édesség és C-vitamin forrás, amire most szükségem van. Ez a tavaszi frissességet idézi, amikor jámbor, spanyol, kecske pásztorok megpihennek a fatövében, és furujázva csalogatják magukhoz a kis bodrit, és aztán fülvakargatva mind a ketten elszenderendek egy nyári délutánon. Na, olyan íze van ennek a luxus narancslének. Dilemmában vagyok. Update, a dilemmám elmúlt. Azt akartam, hogy egyem meg a boltos burekemet, vagy várjam meg, és megjelent a burekemben a néni. Viszont nekünk két ilyenem van, ami ekkora, és nincs ketté vágva, úgyhogy majd megeszem azokat is. De nézzük, milyen ez a luxus burek. Egy paradicsom is van hozzá, ketté vágva. Érződik benne a kertek íze, ilyen lédús, kicsit savas, de nem túl intenzív, enyhén édeskés íze van. Kicsit amúgy levérízű, olyan, mint hogyha a paradicsomnak megennéd a szárát. És nézzük, milyen ez a burek. Adtuk hozzá valami szószt újhagymával. Ez olyan ízű, mint a hagymás tejfölös chips, így egy az egyben. Nem tudom mi ez, de hagymás tejfölös chips ízű. Nézzük, milyen a burek. Kb. Most az ízek 35%-át érzem, de amit érzek, az finomabb, mint a bolti. Azt kell, hogy mondjam. Így hagymás tejfölös szósszal még jobb. Ez a luxus almalé, ebben is van C-vitamin. Képzeljünk el egy ködös hajnalt Szabolcs megyében, amikor még a harmat éppen nem délré változik, de nagyon hideg, és hogyha megsimogatjuk a fűt, akkor lefagy a kezünk tőle. Na és ez a szabolcsi dél csípte ki a zöld almákat, amiknek a fáját egy barázdált arcú bácsi metszett meg. Az a napszemüveg fajta barázdáltság, ami a folyamatos hunyorgástól van, amikor már így
így kunyorogva marad a szemük. És egy ilyen ködös, hűvös, deres szabolcsi reggelen, amikor mész a melóba, és dehidratált vagy az előző esti szalonnától, meg alkoholtól, benyúlsz a jéghideg harmat közé az érett kövér almákhoz, letépsz egyet, közben lehullik a harmat. Egy eső esik a karodra, de nem baj, mert az alma már megvan. Beleharapsz, és az almában összegyűlt szabolcsi életerő, az életelixír, az almalé, az így belelövel a szádba. Tehát egy ekkora alma, de van benne 3 liter folyadék, és érzed, hogy feltölti az ereid élettel, mint egy kiszáraz szivacs, amiben vizet töltenek. Na, olyan érzés meginni ezt a prémium almalét. Éppen olyan. Egyáltalán érdekel, mennyi narancs van ebbe. Sok. 100%. Megyek, megnézem, mi van ott elől. Update, semmi nincs elől, jól rászettek. Azt hittem, hogy ez egy ajtó, és az ajtón átlátunk a vezetőfülkén keresztül a szélvédőn. De igazából ez egy tükör. Tehát az egy tükör, amin keresztül látjuk ott a külvilágot. De hát akkor nézzük meg a WC-t. Na, már ilyen közel vagyunk. Jó sok hely van a bőröndöknek. Ilyen a WC. Gazdagoknak. Hogy láttam már jobb állapotú WC-t, ez kicsit hullik szét. 193 cm magasságú, az nem épp ideális. Lötyög, zörög. Érdekes dolgok vannak itt. Itt egy lézer, és ilyen a WC. Úgy, ez a folyadék az mi? Azt nem tudom, nem is akarom. Le van kupva. Voltam már másodosztályon is jobb WC-kbe lennél. Többet vártam, őszinte leszek. Nem egy rossz WC, csak nem annyira luxus, mint a vonatnak többi része. Ez micsoda? Ez egy szem, vagy egy WC papír? Vagy egy kis madár? De van WC papír, van másik. Lehet borotválkozni, mondjuk nem tudom, ki borotválkozik egy vonaton, mert akkor itt tiszta szőr lenne minden. Nézzük, van egy szappan. Van szappan. Érdekes mondjuk. De akár rózsaszín is, lehet jobban tetszene. És van víz is, jó meleg és masszív. És ott is van egy lézer, tudjuk hova kell tenni a kezünket. És akkor megszárad. Tükör is van jó nagy, viszont nem látjuk a fejünk oldalát. Hát a WC annyira nem luxus, mint ez van a többi része, de nagyon jó illat van itt. Ilyen friss virág illat. Csak hát így ilyen apró kis hibák vannak. Szóval ilyen egy luxus WC. És arra meg már a másodosztály, a szegények. Hibát találtam. Ez a konnektor, ez nem működik, ez el van rontva. A lyuk ott van neki, de nincs benne semmi. Ott van a lyuk, de belül üres. Urak, tudjuk milyen ez. Ez is lötyög. Hát ez meg lötyög. Az ember manapság már nem talál megfelelőt. Csak hadd dugjam már valahova. Most megint át lettem merve, mert ide látom az ablaktörlőt. Tehát mikor oda mentem, egy tükör volt. A fene tudja már.
amúgy ennyi pénzért jó lenne, hogyha nem reklámokat mutatnának, hanem mondjuk, hogy hol tart a vonat, vagy hol fog megállni, vagy mennyit késik, vagy valami. Már láttam reklámokat, hogy hogyan maradjon csendben, hogy van büfé, hogy igyak kávét, de hallgassak zenét, vegyek mobiljegyet. De hogy hol van a vonat, meg mennyit fogunk késni, meg ilyenek, hát fogalmam sincs. Pedig amúgy érdekelne. Most nézem, ott írják, hogy a következő megálló Krakkó. Hát, köszi. De tetszenek ezek a dimmes dobos tájak. Elég szép helyek vannak itt errefelé. Na hát ezt is túléltük. Végre kijöttünk abból a retek fos, ködös, esős szaridőből. De escape spotot is találtam. Szóval mindent összevetve elég jó ez a vonat. Fancy, luxus vonat. Tetszett, hogy szinte alig lassított le, csak már akkor lassítottam, amikor majdnem ott voltunk Krakkónál. Szóval így nagyjából volt egy átlag utazósebesség, nem volt, hogy random megállt a kanyarban, meg ilyesmi. Úgyhogy el tudja kapni ilyenkor az ember a flow-t, és akkor becsillezik. Volt wifi is, lehet választani, hogy nem írod be az e-mailed, és akkor 15 percenként be kell jelentkezni, meg ha megadod az e-mailed, akkor folyamatosan van. Az ülések kényelmesek voltak, és gyors volt. Úgyhogy megér 26 000 forintot. Ezt mindenki eldönti magának. Egyszer muszáj volt kipróbálni, mert nem utaztam még ilyen luxus vonaton. Hát olyan, mintha lenne egy sima vonat, és akkor így az elejéhez hozzáadnak még egy darabot. Fú, nagyon idegesít ez a bemondó, nagyon hangos. Nem is értem, Varsóban tök halk volt. És nincs vége, csak mondja. Aztán jön, megint mond valamit. Aztán megint. És akkor a vége az, hogy 24-be ordít a füledbe. Na hát, vasútállomást tették itt egy parkoló. Még ilyet nem láttam. Itt legalább lehet napozni. Úgyhogy most megyek. Vagy napozok egyet, vagy továbbállok, majd eldöntöm. Ti kipróbálnátok ezt a vonatot ennyi pénzért? Írjátok meg kommentben. És hogy használnátok-e ilyet, hogyha lenne Magyarországon? Mondjuk a Miskolcról a Balatonra el lehetne menni 2,5 óra alatt, akkor nektek ez megérne 26 000 forintot? Írjátok meg kommentben. Találkozunk legközelebb, sziasztok!